Darwin, tudnunk kell, hogy akarja felhasználni az új technológiát. A küldetésed, hogy letöltsd a viharfelhő fájlokat Saber számítógépéről, mely a könyvtárban van. Pontosan itt. Megszerzem a fájlokat. Végre bebizonyítjuk, mire vagyunk képesek. Esélyt sem adunk nekik. Ki kell nevezniük minket különleges ügynöknek. Darwin, én hiszek bennetek, de ha kudarcot vallunk, elszúrunk egy ügyet, melyen 2 éve dolgoznak. Mazsolaként mindennek csak az előnyét látom.